I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. A haladó nem, hogy hívják? A haladó átváltoztató mágia könyve. A professzor Weasley egy laza olvasmánynak szokta feladni a haladó tanulmányokkal rendelkező diákoknak. Hát jó. Na de most akkor, miután itt ilyen mindenféle volt, valószínűleg, hogyha egyébként nekiállok vele a quizt játszani, és végig tudom válaszolgatni a kérdéseket, akkor ad valamit, de most ezt egyelőre nem erőltetem. Jó, azt mondja, hogy le akarok menni most a Mardekár háznak a... Azt mondja, hogy ezen belül kell keresnem. Ez az. Mardekár házba lemegyek, most összeszedtem a 16. ilyen zárt dobozt, ami ad valamit. Majd meglátjuk mit. Here we go, the last house token. Time to see what's inside. Well, look at that. Thanks goes to the former headmistress, Eupraxia Mole. Ha, milyen jó kis köpenyt kaptam. Jól sejtem, ez csak kinézet, nem konkrét tárgy. Hogy is van ez? Itt rámegyek erre, és akkor change appearance. Úristen, mennyi fajta van? Láttam rajta a kígyót. Ott van. Ezt kaptam. Ha már ennek a háznak a tagja vagyok, miért ne vehetném fel magamra? Mondjuk egyébként olyan, mint hogyha ilyen... Aha, a varrás nem, mint hogyha világítana. Nem tudom, az mennyire lesz szemkímélő. Azt mondja, hogy... Azt meg nappal kell csinálni. Ó, hogy egyen meg a drága tanárnőt. Mármint, hogy akarom mondani, hogy... A kutya meg a macska rúgja meg. Itt Hannibal maszkba ilyet mondani, hogy egyen meg a tanárnőt. Revelio. Hát ezzel meg mi van? Hát teljesen egyben van, mit szeretne ez? Varázsoljam le? Várj, leveszem a fejét varázslattal. Levioso. Nézd már, megdobott hógolyóval. Kihúzom a fogát? Akkor... terültem. Ups. Kedves uram, ne haragudjon! Teszek ide fagyot, hát ha akkor visszajön. Hoppá! Hello, uram! Ja. Ez csak egy ilyen poén elemnek van gondolom belerakva, ezek szerint. Alattam van láda. Ja, vannak itt bajok még. Jó napot, tanárnő! Legyen szíves adni nekem egy transmogrification-t, vagy mi az Istent. Szeretnék átváltoztatást tanulni. Ne, ez az. Így csöveltem egész este a tanterembe.
Revelio. Ez a tanárnő? Azt hittem. Settle down, settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Azt mondta a tanárnő, hogy ez az átalakítástan, vagy nem tudom, minek hívják pontosan a Potter világába, ez igazából a világon bármit át lehet alakítani, amivel látunk valami fantáziát körülbelül, ha lehet így fogalmazni. És hogy bennünk is rendkívül sok semmit nem kellett nyomnom, csak így ennyi? Hát ezt mindenki meg tudta csinálni, hát ez nem értem. Hol van itt? Hermione ezekhez képest mi? Nem értem, tehát Hermione nem volt különleges ezek alapján. Itt is mindenki megcsinál mindent elsőre. Assign the spell. Jó, hozzáadjuk a varázskönyvemből. És annyi, mert nincs annyi helyem már. De pont, nem nincs. 12. Aha. Azt mondja, hogy... Ide bedobjuk. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor? I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making excellent use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully, you won't need it anytime soon, but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Were your meetings with Professor Black's house elf and exploration of various caves down by the lake connected in any way to Professor Fig? Not at all. I was, intrigued by stories of a giant squid and wanted to learn more. I encountered Scrope, who seemed delighted to share what he knew. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. Ó, hogy ez ilyen szinten durva varázslat. Tárgyat csinál valakiből. Since our visit to Feldcroft, something dawned on me about the triptych. Meet me at the Overlook, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. Aha. Jó, tehát most két küldetésem van, az egyik a Sebastian adta. El kell mennem a bányába. A másik az pedig a Lodgok volt, ő ugye az a goblin, aki kihozatta velünk a relikviát a boszorkánynak a sírjából.
megpróbált Remrockékkal valami üzletet kötni, hogy hát ha esetleg közelebb kerülünk a történethez, de nem jött össze, úgyhogy most új tervet teszelt ki, és most várja, hogy oda menjek hozzá valakivel, aki beszéli a goblin nyelvet. Jó, azt mondja, hogy fölmegyek a asztronómia torony talán. Hello, Nellie. Actually, I found all of the keys and opened my house chest. Oh, wonderful. What did you find? I found a rather interesting costume. Brilliant. Well, thank you for solving that mystery for me. I always wondered what those keys would lead to. Ja, hogy ez ilyenkor van csak lezárva a küldetés, hogyha még beszélek velük? Ablakon keresztül is bemehetek? Köszönöm. Amúgy hellóka. Na jó, hát akkor ezt úgy érzem, hogy ez egy gyors teleport lesz. Azt mondja, hogy ide kell feljönnöm. Gobbledygook, az nem azt keressük. Ebbe a toronyba kell felmennem, ami ez. És oda. Ez nekem is ilyen gumikezem lesz, mint amit varázsoltak a játékba. A játékba, a filmbe. Akkor eltört a... Na, ugyan már. Hát itt vagyok. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. Ó, eltiltják a suliból való You are kijutásról. well intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. Ott, hogy az anyuinkat, hogy hát ha majd én felfogatom vele, hogy milyen rossz dolgot csinált. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Hogy ő egy animágus, és gazellává tud változni. Úgy kémkedett. Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu, but Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. Úgy tud valaki animágussá válni, hogy egy hónapig a nyelvén tart egy Mandrake. Nem fog eszembe jutni a neve.
az a sikoltórnövény, annak a levelét, és egy hónap után ez bedobja valami kristálygömbbe, vagy valami ilyesmi, és utána feltölti hold energiával. De hogy van még egy csomó más dolog, amit tanítanak a Ugaduban, amit itt a Professor Weasley nem engedélyez. Can you choose what form your animagus will take? Oh, no. A person's animagus form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits about me. Az volt a kérdésem, hogy eldönteti az animágus, amivé szeretne változni, és nem, úgy tűnik, hogy az valami, tehát a viselkedésed dönti el, és hogy ő megérzi mindig a veszélyt, és ezért ő Gazella. Well, the first time it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong double heartbeat. But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I must say, I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the world from a different perspective. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay Ja, away jóslástan from tanít az anyja, és azt mondta, hogy túl sokszor próbáltam már meg befolyásolni a jövőjét azzal, hogy jósolt. És most már nem fogja neki hagyni. The moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Randrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Hát ez... What are you up to now? Nem tudom, hogy miért volt ilyen fontos, hogy egy mellékszálon megtudjam, hogy vannak animágusok, amikor már láttam az erdőben. Lehet, hogy animágus is lehetek a játékban? Ja, ezt mindig elfelejtem, hogy be lehet jelöltetni a térképen. Jó. Hát akkor teleportálok. Hogsmeade, here I come. Hello, pardon me. Hello there. Was there something you needed? Hello, I was wondering if you would be interested in having your own shop and a house elf to help you with it. Penny's the name. Penny's mistress is selling this shop, and Penny is most eager to start working with the new owner. It might surprise you to know that Penny can sell practically anything. Oh, it would be wonderful to have a place to sell things and someone to help me. You'll be able to give Penny almost anything that you want to sell. It will be no work at all for you once the shop is up and running. If you want the shop and Penny hopes that you do, you should talk to Penny's mistress as soon as you can. Her name is Cassandra Mason. Why is your mistress selling the shop? And you? Penny cannot be certain, as Mistress Mason so rarely confides in her. However, she repeatedly mentions how tired she has become of trying to let the shop. She has had rotten bad luck with the last few tenants. Rosszat mondotta. Are you all right? Are you holding your breath? Penny's fine. Sometimes Penny simply needs to remind herself to stop talking. Az a lényeg, hogy a házi manónak a gazdája el akar adni egy boltot, és azt mondta, hogy nem szeretném megvenni, és tudna nekem segíteni eladni bármit, amit találok. És kérdeztem, hogy mi az oka annak, hogy el akarja adni, és
Ha jól értem, akkor nem akar a bolttal foglalkozni, és az előző próbálkozásai nagyon rosszul sültek el. What kind of things would I be able to sell in the shop? All kinds. Anything from essence of Disney to mooncalf fur. If a buyer exists for something, then Penny can sell it and get the best price. Just ask Mistress Mason. Ez a házi manó, jó mondjuk, hogyha bent mi az a szükségszobájában levőt nem nézzük, ez még jól néz ki? Mert olyan értelemben, hogy normális az arca. Láttátok volna az elsőt, amire konkrétan egy ember arca volt ráhúzva. Tehát Why are the ez premises in félelmetes such volt. disarray? Oh, the previous tenants were not able to manage very well. They seem to have given up rather quickly. Penny is perfectly capable of helping clean and repair, so the shop will be ready for business in no time. How is it you're so good at selling? Seems unusual for a house elf. Oh, before he died, Penny's previous owner, Master Mason, trusted her to do all sorts of things to help him with his shop. Penny supposes it is a bit unusual for a house elf to possess such skill, but Master Mason commanded it, and Penny was happy to oblige. Master Mason was a wonderful master. Ja, hogy a férje, tehát a családban a férj meghalt, ő volt a gazdája, és a feleségénél van a manó. All right. I shall go and find Madame Mason. Madame Mason Oh, kell this megtalálni. splendid news indeed! You won't be sorry. You can find Mistress Mason at her home on the north edge of the village. Penny does hope she gets to work with you. És gondolom ez lesz a bolt itt. Revelio. És ezért nem tudtam eddig kinyitni. Jó. Nem tudom, mi volt ez a... Azt itt kell bemenni. Over here. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Arról beszélgetünk a lányzóval, hogy ugye a sárkányon, a többi sárkányon, akik az arénában harcoltak, elvileg egy ezüst goblin ilyen, hát nyakláncszerű valami volt, ami valószínűleg irányíthatta őket, mert a történet elején is egy ugyanolyan nyaklánc volt, hogy ilyen, hát nem tudom, minek hívják ezt, ilyen legyen nyaklánc. Azon a sárkányon, aki megtámadott minket, ilyen vörösen izzott, és azon gondolkodnak, hogy vajon a goblinok tudják-e uralni ilyenkor a sárkányokat. Most meg arról kérdezősködik, hogy mi a baja velem a Rookwoodnak. At least not at the moment. Understood. We all have our secrets. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I És can. megyünk elvileg, megkeressük a sárkányt, akinek a tojáson állam van. Amulett volt? Akkor amulett. Miért az amulett az nem nyaklánc? Vagy hogy az maga az ékszerre mondják, hogy amulett? Revelio. Azt mondja, hogy 3-as luk. Oh. Azt mondja, hogy... Azt mondta, az állatkereskedő, aki itt van.
Tök nagy milyen kereskedőben megyek és eladom a cuccokat. Come on in and have a look around. No touching if you have sticky fingers. I'd say that looks as if it was made for you. You won't be disappointed. That's a Gladrag's promise. Hát, hogyha hazugság, akkor kamulett. Amúgy amulett. Hát, egy pillanatig gondolkodtam rajta, hogy kiadjam el az ígyszer, de nem. Úgy döntöttem, hogy nem. Azt mondja, hogy... Meg ezt nagyon jól kinéző sapkát lecserélem, mert úgy látom, hogy... Nincs olyan, hogy nem hordok sapkát? Ja, de itt a legelső. Hát ez meg olyan... Ez az Robin Hood. Igazságot osztok. Anne is getting worse. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Sebastian nagyon pushol, úgyhogy megnézzük, hogy mit szeretne. Imperio! Akarom mondani, Imperio mágiát akar tanítani, úgyhogy sajnálom, hölgyeim és uraim, muszáj irányt váltanom a küldetésben. Azt mondja, hogy locate on map. Hát a fenébe, pont oda lehet teleportálni. Hát akkor az Avada Kedavra lesz a legutolsó valószínűleg. There's no telling what lies in wait for me in there. You're here. Good. Sebastian, that relic you mentioned, I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. Ha minden igaz, akkor ebben a sírkamrában találunk majd egy relikviát, ami átkokat tud semlegesíteni. Valamelyik tanuló, ha jól értem, úgy bukkant rá, hogy valami szarkofágokat tanulmányozott, vagy valami ilyesmi. I'd be interested to know what else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it, but I suspect if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. Megkérdezte még az Elidet. A katakombában való hát feladat, amit rábíztak, a többet nyújtott számára, mint gondolta volna. Az ősök, hát igen, az ősökről való tanulás felvillanyozó volt, talán valami ilyesmi lehet. Habár valami másba is belebotlottam, amit nem tudtam figyelmen kívül hagyni, a terület,
a nagy terem mögött, ami hát ilyen rothadásnak indult. Ott az egyik szarkofág mellett, közelében talált egy furcsa alakú relikviát, azonnal megérezte a hatalmát a relikviának, és megpróbálta tovább tanulmányozni. Bárcsak elvihette volna a tárgyat magával. Feldcroft's Catacombs. Azt nem tudom egyébként időben hol játszódik a történet, mert ugye azok a varázslók, akiről szó van, akik ott vannak a nagy képen, azok hol vannak a Gryffindor, Godric meg a többiekhez képest. Tehát, hogy... ez nem kis hely. Jól beszéloztam. At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. And the rest of the tomb will be insect-free. Yeah, spiders aren't insects. Don't start. Incendio. Accio. Incendio. This room is taller than it looks. Levioso. Confringo. Accio. Köszönöm, Sebastian. Mi lenne, hogyha arrébb mennél? Köszi. Levioso. Revelio. Ez az, találtam egy kis füvet, bokrokat. Biztos jó cucc, már régóta itt van. Hát ez már nem rakéta lesz, ez már atom. Unidentified back item. Jó. Két irány van. Jaj, hát menjünk erre. Watch your step. I nearly slipped there. Ez olyan problémát akar jelenteni? Depulso! Confringo! Depulso! Bombarda! Descendo! Accio! Incendio! Confringo! All this grass. Incendio! Feels like a tomb. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems. Often cave-ins. Revelio. And then were abandoned. Exactly. We'll be fine, though. Accio. Wingardium Leviosa. Depulso. Revelio. Sebastian arról beszélt, hogyha jól hallottam, hogy olvasott olyan katakombákról, amiket tovább bővítettek, de hogy veszélyes volt, mert ugye beomolhatott a katakomba. This is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar. Ugye jönnek az élőholtak, gondolom. Lovely. Ja, másik. Only outside a sarcophagus. Seems odd. There's something here by the altar. Azt írja, hogy ostoba módon megemlítettem a relikviát a jelentésemben, vagy hát a leírásomban, és emlékeztettek rá azonnal, hogy itt kell hagynom. De valami
furát érez a relikviával kapcsolatban, vagy hát valamit érez a relikviával. Azt mondja, hogy a pálcájáról beszél, hogy egy speciális, hogy is mondják ezt, angol tölgy pálcája van, és ez valami nagyon nagy dolgot jelent biztosan. Oh! Aha, jó, értem. Elvileg felhúzott csontvázakból valami 2 falat, ami elszigeteli a relikviát. De az még előbb meg kell tanulni az Imperio szátkot. What did you find? Jó. Accio. Egy pókot. Leviosa. Accio. Incendio. Crazy. Nem teljesen ebben a sorrendben kellett volna nyomnom, úgy érzem. I shall see better tonight. Revelio. Revelio. Minden irányban, mindenfelé kincsek vannak. Megőrül a póköztöröm. Azt mondja, hogy tudom, be lehet lökni. Revelio. We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Accio. Oké. Akkor több helyen is van csontkupac. Guardian Leviosa. Depulso. Aha, ez az a fal. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Még nincs kész? Accio. Wingardium Leviosa. Akkor itt kell tovább menni. Revelio. Elmegyünk a kincsek irányába. We've made it this far, but clearly we have more to do. Ördögurak. I need to find a safe way across. Incendio. Accio. Incendio. Accio. Wingardium Leviosa. Incendio. Accio. Wingardium Leviosa. Rickety bone bridge complete. Huh. Revelio.
Na most beszélek Sebastiannal. Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades, I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Do you think the pages were left here on purpose? Slytherin mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply dropped them. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. Megvan. Sebastian, már There's kész more to vagyunk. this than even I imagined. Before we trudge on further, I've just realized something. The student's diary mentions the Imperius curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Eddig nem mondta volna, hogy tudja. Where did you learn the Imperius curse? I taught myself. Don't tell Ominous that I've told you. It's not exactly something I can brag about, but it may come in handy. I think you ought to know it. Shouldn't I know more about what the curse entails? Remember the blasting curse? Same idea, except when it comes to unforgivable curses, your intention has to be clear. You have to mean it. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Most rá fogok Imperiót karázsolni? It's not an easy spell to master. Micsoda kanyarok vannak benne. Már majdnem. Imperio! Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Be on your guard. Jó, rendben. Akkor a lökés helyére lesz Imperio. Azt mondja, hogy aha. Az anyag, hogy átállítja az én oldalamra teljes mértékben, kevesebbet sebződik az ellenfelektől. És ugye átkot tesz fel, úgyhogy... Ez jó lesz így. Ennyi volt? Ez volt a, ha túl sokan lennének ellenem, használjam az Imperio átkot? Sorry Sebastian, nem teljesen értem a problémát. Revelio. Jaj, de szépek vagytok, egyenek meg titeket. Előtt is át lehet állítani? Tehát jó.
Never knew spiders could make such a mess. Bit dramatic, isn't it? Sebastian, pedig én csak azt akartam, hogy megcsinálhassam a küldetésem. Ezt nem tudom, mi volt ez a hang, mert nem látom. Szia, nem tudom ki vagy, és mit akarsz, de nagyon köszönöm, hogy feliratkoztál. Nem láttam a kiírást. Sőt, nálam még nem jött semmi üzenet sem, hogy feliratkoztál, de 1000 hála és köszönet. This catacomb is in decay, just as the student's summary described. I doubt anyone's been here in quite some time. Nem baj. Lehetséges, hogy itt ugyanaz volt, mint múltkor. Volt egy ilyenünk, hogy... Confringo! Incendio! Hány helyre lehet még itt elmenni? Hogy ha valaki feliratkozik YouTube csatornámra, akkor azt is megjeleníti itt. De hogy miért? Azt nem tudom. Meg erre nem sikerült rájönni, majd mi az összefüggés. Revelio. Nem vagyok nyugodt, Joe, hát valami nem jól működik. Megint csonthalmakat kell összeraknom. Hogyan már? Consider it done, my friend. Ott van, nézd meg. Ó, nézd meg! Depulzó... Mi van? Depulzó, mi van? Jó, biztos. Rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Értem már. Ezt ide ide rakom. És akkor... Különböző kombinációban. Jó. Ja, ez pedig mindent egy ilyet, jó? Ez pont nem elég? Jó. Jaj, ezt nyomnom kell talán. Skeletal gate. Open sesame. Shoulders above these bones. Nicely done. Revelio. I see why Slytherin's student was so entranced with this place. Incendio. Na most megvan a quest. Ez nem is quest, hanem challenge. Imperio. Confringo.
Legyen hordó. Így van. For a moment there I thought that could never end. Incendio. Revelio. Takarítani jöttem. Ide kellett volna a házimanót leküldni, nem a közébe. Boltba. Ugyan már? Itt rendet rakhatna rendesen. Dead end. Lovely. Dehogy itt dead end. Hold on. Don't give up Sebastian. yet. Revelio. Itt vannak a tekercsek, majd mindjárt megnézzük, hogy mit kell vele csinálni. Azt mondja, hogy a relikvia hát ilyen szunnyadó potenciált van, nem, de szépen megfogalmazzuk. Tehát a relikviában szunnyadó potenciál van. Lehetséges, hogy nem csak a varázsvilágot, hanem az egész világnak előnyére válna, hogyha fel lenne használva. Azonban a sötét áldozat, amit azt mondja, hogy igen, a sötét áldozat, ami ahhoz szükséges, hogy megtudjuk, hogy pontosan mit csinál, az túlságosan nagy. Amíg többet megtudunk, kérjük, nem mozdítsa el innen a relikviát. Revelio. Ez a relikvia illusztrációja. Sebastian, the relic. Look. Could it be? The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea, but we're here for the relic. Hogyne, hát I'm willing to vigyük. ignore what the journal entry says. We're taking the Rendben, relic. Sisi, jó pihenést. Agreed. This is meant to be. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must Ez keep annyira this nem relic, jó ötlet, de... especially from my uncle. Jaj, ominus, vagy ominész, vagy ki az Isten. Menj innen. Is that ominous? Honnan tudta, hogy itt vagyunk? The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine, but Ominous knows I won't step back from a fight. Can't believe this. Oh. Tehát most összeveszett a két barát, hogy az egyik ugye el akarja vinni a relikviát, a másik meg nem. És most beszélnem kell a miniszter, hogy nagyon gyorsan takarodjon innen vissza a homályba. How much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to take the relic. Sebastian's done his research. He knows what he's doing. Sebastian makes things sound easy when they could be impossible or dangerous. We need to stop him. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Hát... Sebastian a barátom, ő meg csak itt kavar, úgyhogy... Sebastian's right. We need that relic. I'm sorry. My mind is made up. Are you willing to sacrifice your friendship over this? I might be. How could I choose to stand by and watch him do this? What if the choice wasn't yours? You wouldn't be to blame for what happens. What in the world are you suggesting? Imperio? That's what I'm saying. I would take all responsibility. This could save your friendship. I know how to cast it. Sebastian taught me. But I won't do it unless you agree. This is insanity. I can't believe you would ask this of me. Sebastian is never going to give up trying to cure Anne. If you try and stop him now, he'll never forgive you. Fine. This is unfathomable.
But I suppose if you want that responsibility, it may just save what is left of my friendship with Sebastian. Remember, this is what I was telling you about the dark arts. They come with a cost. You may well regret making this choice. Do what you have to do. Cast it. Before I change my mind. Imperio! Step aside, Ominous. Stay in place until we're out of sight. I will. Sebastian, come on. What did you do? Imperio. It was the only way to get out of here without a fight. Ominous, I'm sorry. Sebastian, we have to go. Osztasztalomba hogy lehet levenni? Az volt a lényeg, hogy arról beszélgettek a karakterek, hogy a srác az feláldozná a barátságát, csak hogy a relikvia ne jusson ki innen. És mondtam, hogy hát akkor mi lenne, ha a köztes utat választanánk, ami úgy nézett ki, hogy kap egy impériót, mert ha már megtanultam, akkor már miért nem manipulálhatnám. És akkor ugye hagy minket elmenni, vagy... ja, tehát tudok sétálni. Vagy valami sokkal rosszabb, mert hogy valószínűleg itt lett volna valami harc, vagy ilyesmi, hogyha nem tudok impériót varázsolni. Hát nem tudom ide, hogy kell bemenni. Lakatok vannak, az olyan, mintha lenne egy másik folyosó, de hát mindegy, ez most ott marad. Did we do the wrong thing? You need the relic. I know. But not like this. Ominous and I agreed. Surely there's a difference between casting Imperio on someone without their knowledge and casting it with permission. I understand what you're saying. I do, but... I've taken full responsibility. You have my word. Sebastian, ne picsogj már, miattad csináltam, úgyhogy most már nincs visszaút. Megmentjük a tesódat, remélhetőleg nem megöli a szerencsétlen relikvia. Ja, szólt a Sebastian, hogy minden sötét mágiának ára van. Lehet, hogy arra célzott, hogy hát lehet, hogy nem jól fog elsülni, de... How long will the spell last? How long must Ominous stay in the tomb? The curse is lifted already. He'll easily find his way out of the catacomb just as we did. He'll be all right, Sebastian. És el kell futnom odáig, nem használtam a söprűt. Uáj! Nem az... Ja, mert valószínűleg jön mögöttem a srác, és akkor nem szállhatok fel a söprűre, mert hogy... Ez Felcroft? Jó, hát ez úgy tűnik, hogy kicsit mint a felgyulladt volna. Lehet, hogy nem lesz már itt senki. What is it? Smoke, over there, by the hamlet. Feldcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry. Not quite. Probably loyalist sentinel with bombarda while they are casting your bombarda. Igen. Majd itt te velem jössz. Többet meg váza lesz. Oh. Sebastian, be careful! Mine!
You'll not win here. Hello, Bálint, hello. Nem ölitek meg! Boy! What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. Ez az most, hogy megszerezték a relikviát, most... What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. De most mi ellökhette volna? You did what you had to do. If I De have azt to neki, keep azt proving tetted, that amit to my kellett uncle, volna. I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Revelio. Nem nagyhatárja, mi az? Nagybátyja az elküldte a pékbe, hogy Imperio átkot használt. Úgyhogy most ő visszamegy a Hogwartsba, majd a Roxfortba, és én meg beszélek az öregnek a fejével, hogy hát, ha mégsem kéne ezt így ennyire gyorsan lezárni, ezt a történetet, mert ha már egyébként ezt sose értettem a Potter üzébe, hogy ha már Imperio átkot tudott valaki szórni, akkor igazából miért nem irányított mindenkit. Tehát ez esetben nem mondja, hogy oda menjen a lányhoz, ez szépen hangzik, de akkor kap egy impériót, elmegy vadászni az erdőbe, és ő meg beszélget a lánnyal. Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. Köszi Bálint, a 16 tokenért kaptam, amit össze-vissza kellett keresni a Roxfortba. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Why, Sebastian? Oh. I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you-know-what. Átmosom az agyát. Town service in Hogsmeade. Azt magyarázta ez a csávó, hogy miután megvédtem Sebastiant, valószínűleg én is annyira bűnös vagyok, mint ő. Úgyhogy idézőjelben üzeni Sebastiannak, hogyha Feldcroft közelébe jön, akkor baj lesz. És elárulja az igazgatónak, hogy tiltott átkot használt. Kedves néző, ha tetszett a tartalom, kérlek dobj egy kedvelést, és ne felejts el feliratkozni sem. Ha így teszel, a rendszer automatikus értesítést küld, ha újabb részeket vagy más játékokat töltök fel a csatornámra.
Most pedig, ha szeretnéd a történetet továbbnézni, akkor nincs más dolgot, csak kattints a képen látható felső ikonra. Jó elvarázsolódást!